Sziasztok! Megnézzük az ikerlángoknál mi a helyzet, megkérdezzük azt, hogy hogy van az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg erről, hogyan vannak egymással, minden ilyesmit. Úgyhogy elmondom az elején, hogy az én megközelítésemben, az én értelmezésemben, ahogyan én egy ikerlángnak minősített vagy címkézett kapcsolatot értelmezek, ott egy férfi és egy nő kapcsolódásáról van szó, akiknek a legfőbb feladatuk az, hogy egymásnak az életfeladatában segítsenek, de oly módon segítsenek, hogy kvázi kényszerítő erővel hassanak egymásra, és rákényszerítsék arra a másikat, hogy szembenézzenek azokkal a énjüknek azzal az oldalával, amit korábban nem tettek meg. Például ilyen a leggyakoribb az, hogy amikor nem akarunk felelősséget vállalni az életünkért, vagy a dolgokért, bizonyos esetekben gyerekesen viselkedünk esetleg, vagy a másik oldalnál a leggyakoribb az, vagy a másik esetben leggyakoribb az, hogy nem merünk beleállni a szeretet érzésébe, nem merünk szeretni valójában, de nem merünk elköteleződni, szóval ilyen szituációk vannak, és a legjellemzőbb kényszerítő eszköz ebben az esetben, vagy hát nagyon gyakori, inkább így mondom, az, hogy testileg nagyon vonzódnak egymáshoz, és amikor már megtörtént a testi kapcsolódás is, akkor a szinte elképesztő, elviselhetetlen vágyakozásba csap át, de akkor megnézzük, hogy ők hol tartanak, akiket most látunk, akiket itt most magunk előtt, vagyis nekünk kirajzolódik az energiája, ők hol tartanak ebben a kapcsolódásban, mit tudhatunk meg róluk, hogyan lesz az ikerláng kapcsolódás, erre vagyok kíváncsi most, erre kérnék szépen. Egyébként ezt a bevezetőt azért mondtam el, mert nagyon gyakran olvasom, hogy a kommentekben is, hogy nem igazán tudjátok, hogy mit is jelent, ezért elmondom itt az elején, hogy én így értelmezem, ezek a jellemzői, és mivel nagyon sok megkeresésem van olyanoktól, akik hasonló cipőben járnak, ezért nyugodtan tudom azt mondani, hogy ezeket a közös jellemzőket szinte mindenhol tapasztalom, még akkor is, hogyha az érintettek ezt nem nagyon akarják elfogadni vagy beismerni, hogy így van, de előbb-utóbb igen, tehát előbb-utóbb beismerik és elfogadják, csak nagyon gyakran bekapcsol a spirituális ego, aki nagyon, nagyon jól működik, mondjuk így. Na de itt ebben a kapcsolatban azt látjuk, hogy a felek minthogyha hiányt élnének meg, egymásnak a hiányát élik meg. Lehetséges, hogy a női fél mondjuk idősebb, mint a férfi, és talán érettebb is, vagy pedig érettebb és nem korban idősebb, de minden esetre ő az a személy ebben a kapcsolatban, aki hát a kapcsolatnak a kiüresedését érzékeli, vagy arra fókuszál, míg a másik személy pedig esetleg a nehézségeket szemléli, annak ad nagyobb figyelmet, és azt gondolja, hogy ezek miatt, a nehézségek miatt nem jöhet létre közöttük kapcsolat.
Lehetséges, hogy beszél is erről, mármint ezekről a nehézségekről, vagy szeretne beszélni a másik társnak, tehát az ikellánk párjának szeretne beszélni róla, de az is lehet, hogy egyes esetekben olyan nehézségek merülnek fel ebben a kapcsolatban, hogy egyik vagy mindkét személy már elköteleződött, és ez a fogadalmuk, ahol elköteleződtek, az ő jelenlegi szituációban az nehézséget okoz. Na de itt akkor megkérdezzük, hogy mit jelent a kevés pénz, mit jelent itt a kevés pénz, mit tudhatunk meg róla. Kevés találkozást, kevés örömöt jelent tulajdonképpen az, amit mondtam, hogy ilyen kiüresedetnek éri meg a leginkább a női fél a kapcsolatot. Ugyanakkor pedig azt is látjuk, hogy ezzel, vagy ezáltal, ahogy ő így éli meg, ezáltal egy nagy átalakulás is folyamatban van, talán a lelke legmélyén, talán úgy, hogy ő nem is akar róla tudomást venni, talán az a reakciója, hogy ez a kapcsolat is elúszott, hogy ez sem ér semmit sem, vagy ez is olyan, mint a többi, hogy ez a reakciója tulajdonképpen egyfajta védekezés az ellen, hogy ő mély beismeréseket tegyen meg magában, illetve lehetséges olyan is, hogy olyan átalakulás, hogy a korábban jól működő, egymással jól működő kapcsolatot azt most már nem is úgy akarja látni, hanem azt mondja, hogy hát ez nem is volt olyan jó, meg úgy beleképzeltem dolgokat, de valójában a lelke mélyén tudja, hogy nem erről van szó, és ez a lelki kapocs az, ami őt nagyon zavarhatja. És mondom, itt nem csak a női félre lehetséges, lehet ez egy férfi félnél is, hogy ezek a dolgok játszódnak le, de itt most a nőit mutatják a lapok. Most az ellenségre kérnék szépen, hogy arról az ő helyzetéről mit tudhatunk meg, hogyan van. Ezek a nehézségek. Mint mondtam, lehetséges, hogy itt mindkét fél, egyik vagy mindkét fél már elkötelezett kapcsolatban van, és az ottani lehetőségek azok nem biztos, hogy megadják azt, hogy ez az ikellán kapcsolódás fizikai síkon fejlődjön, ugyanakkor pedig nagyon értékes dolgok jöhetnének ki belőle, mert az akadályok, a problémák, az tulajdonképpen ennek a kapcsolatnak az értékeivel vannak összefüggésben, és itt akkor visszautalnék itt erre, hogy olyan fajta bizonyosságokat tapasztalhatnak meg a felek, amelyek azt erősítik, hogy ők tulajdonképpen egymással nem is jól jönnek ki, meg nem is olyan jó, hanem az a fajta állapot, amikor meg akarunk futamodni, és akkor mindenféle magyarázatot keresünk arra, hogy mi miért nem tud működni. És itt a miért nem működik, itt a nagyon hangsúlyosnak érzékelem ebben, de valójában, és akkor most itt az üzenetre kérnék szépen, valójában miről van itt szó?
valójában itt arról van szó, hogy ez a találkozás miért jött létre, mi volt a célja, hogy az volt a találkozás célja, hogy mind a két felet elgondolkoztassa, és újfajta szemszögbe helyezze az élet eseményeiket, a megéléseiket, a tapasztalataikat, a korábbi tapasztalataikat, mindazt a vitát, veszekedést, amit az életük során megéltek, mindazt a nehézséget, veszteséget, amit a gyermekkorukban vagy a környezetükben megtapasztalnak, azt egy másik fajta szemszögből nézzék meg, és itt valójában erről lenne szó most, hogy ez lenne a feladat, és erre emlékeztetnék őket, mindegyik őket ezek a nehézségek. Ezzel szemben hát nagyon is azt érzékelem itt, hogy a menekülést választják, tehát egy visszamenekülés a komfortzónába, visszamenekülés a régi sémába, és amikor például szembe jön egy olyan szituáció, ahol tényleg el lehetne merengeni, hogy miért is történt mindez, vagy ez a kapcsolódás miért is jött az életükbe, akkor ez a meghátrálás, ez a megfutamodást érzékelem itt, és, és ezt még ráadásul akár hangot is adnak ennek, hogy ez így nem lesz jó, meg maradjon minden úgy. Szóval, hogy ez ilyen, hát ez egy ilyen periódus, ami azt is mutatja, hogy ez az ikerláng pár nincs együtt, ők most külön élik meg a dolgaikat, vagy éppen most vannak úgymond szakításban, vagy most élik meg azt az állapotot, mint ahogy mondtam, hogy kihátrálnak a kapcsolatból, mert olyan dolgokkal kellene szembenézniük, amire ők nincsenek felkészülve, vagy nem akarnak ezzel foglalkozni. De el kell mondjam, hogy azt látom, hogy az ikerláng kapcsolódások azok már nem először, vagy hát többnyire nem az első kísérletek arra, hogy egy bizonyos életfeladatot, vagy egy lélekfeladatot megoldjanak, és ezeket azért hozzák létre, hogy itt hogy ennek az energiája folytán az bizony meg idézőjelben mondom, meg kell ugrani. Ja, vagy így, vagy úgy. Hát ha nem megy a könnyebbik úton, akkor majd megy a nehezebbiken, tehát bármennyire hihetetlen, ettől még van nehezebb út is, hogyha továbbra is el az ellenállást tapasztalják. Na de megnézzük azt, hogy hogyan gondolnak ők egymásra, és lássuk, hogy hogyan gondol a női fél a férfi ikerlángpárjára, kettőt kérnék szépen, hogyan gondol rá. És a férfi hogy gondol a nőre? Hát a női fél úgy gondolja, hogy nincs kommunikáció, vagy nem elégséges a kettejük kommunikációja, és sokkal többet szeretne kapni, sokkal több kommunikációra vágyik, és akkor kérném szépen a kevés pénzről mit tudhatunk meg. Mi az, amit itt megtudhatunk? Elképzelhető, hogy a találkozások is nehézségbe ütköznek, és elképzelhető, hogy ez annak az eredménye, hogy mindegyiknél az otthoni körülményekben történnek változások, méghozzá jelentős változások, és az üzenetre is kérek, hogy mit tudhatunk meg erről. Milyen változás? Bizony, tehát hogy a kommunikáció szünetelése az duplán megerősítik, hogy nagy változás van a meglévő kapcsolataikban. Lehet, hogy csak a női félnek, de lehet, hogy a másik félnek vannak nagy változások
a meglévő kapcsolatában, és ezért akadozik, vagy nincs is egyáltalán kommunikáció, de minden esetre egyértelműen az látszik, hogy a női félnek a hiányállapotát, amit ebben a kapcsolatban megél, az annak a hátterében egy párkapcsolati átalakulás van. És akkor a férfi részéről pedig azt látjuk, hogy ő úgy éli meg, hogy amikor a nőre gondol, hogy ő valójában hátat fordított ennek a kapcsolatnak, és ez micsoda veszteséget okozott az ő számára. Tehát, hogy ő elkezd magába nézni, elkezd befelé figyelni, és akkor a veszteségre kérnék szépen, hogy milyen veszteséget élő meg. Hát mély lelki szomorúságot él meg, az biztos, és mint mondtam, ő befelé néz, magába néz, és a lelke legmélyén érzékeli ezt a veszteséget, amit a másik hiánya benne létrehoz, és az özvegy férfit kérném szépen még arra. És mint mondtam, nagyon gyakori az, hogy az ilyen kapcsolódásban a testi vágy, mint eszköz jelenik meg, az, hogy a kapcsolat ne szűnjön meg, és itt látszik az, hogy depresszióba menő, félelmekig van a férfiban jelen az, hogy mennyire nagyon vágyik az ő párja iránt, mennyire nagy a testi vágy benne, és ez elképesztő, nagyon-nagyon mély lelki fájdalmat okoz benne, és emiatt lelki szomorúságot is. No, akkor megnézzük, hogy hogyan éreznek egymás iránt, mit éreznek egymás iránt itt a felek. Arra vagyunk kíváncsiak, és kettőt kérnék szépen arra, hogy mit érez a női fél a férfi párja iránt. Milyen érzések vannak a nőben a férfi iránt? Milyen érzései vannak? És a férfiban a nő iránt milyen érzések vannak? Hát a női fél azt érzi, hogy ők egy pár. Egy olyan pár, akik jelenleg külön-külön magányosak, akik jelenleg külön vannak, de ők mégis egy pár. Egymást figyelik, egymáshoz tartoznak, bár mondom, külön vannak, bár önállóan élik az életüket, de mégis ők egybe tartoznak. És akkor kérnék szépen az özvegy férfira, és a nőre, az özvegy nőre is kérnék. Bármi történik a környezetükben, abban a környezetben, ahol élnek, bármilyen veszteséggel, bármilyen nehézséggel néznek szembe, ennek ellenére a női fél meg van róla győződve, hogy ők egymáshoz tartoznak, és olyan, mintha ez a meggyőződése ez így erősödne, függetlenül attól, hogy mekkora félelem van benne az esetleges meglévő kapcsolattal összefüggésben, vagy egy elköteleződéssel összefüggésben. És mint mondtam az elején, ez is egy gyakori megoldandó életlecke, az elköteleződéstől való félelemnek a legyőzése. És ez még olyankor is, azt tapasztaltam, hogy olyankor is megvan, ha például ő már volt házasságban, vagy házasságban van, de valójában ő nem teszi oda magát. Tehát nem úgy éli meg, hogy mi
egy pár vagyunk, hanem házasok vagyunk. És ez nagyon nagy különbség. És ő valahol ezt érzékeli, és ennek ellenére úgy érzi, hogy ezzel az ikerláng párjával ők egybe tartoznak. No, és például ez lesz az a motívum, amiket majd esetleg elgondolkodtatja ezen a dolgon, amit mondtam, hogy házasságban vagyok, vagy összetartozunk. Tehát ő itt azt érzi, hogy összetartoznak, és ez ellentmondásban van, és félelemmel tölti el a kapcsolatával, összefüggésben, de majd ez lesz az, ami elgondolkodtatja, és talán egy idő után ráébreszti arra, hogy mi a különbség a kettő között, mert óriási különbség van, hogy kivel tartozom össze, és kivel élek mondjuk házasságban vagy párkapcsolatban. A férfi részéről viszont azt látjuk, hogy ő benne az esküvőjével kapcsolatosan vannak átalakulások, és akkor így megint csak olyan, mint hogyha ennek az alternatíváját látnánk itt, hogy ő is elkezdi ezt felül bírálni, vagy elkezd ezen gondolkodni, hogy az mit is jelent tulajdonképpen. Na de itt most kérnék szépen a halálra, mielőtt tovább megyek. A halálra kérnék szépen, hogy itt mit jelent. És a levélre kérnék. Hát csak azt erősítik meg, ahogy elkezdtem. Tehát, hogy itt olyan váratlan érzelmi megnyilvánulást tapasztalt magában ez a személy, ami arra késztette, hogy elgondolkodjon azon, hogy a korábbi ígéretei, a korábbi elköteleződései, azok tulajdonképpen miről is szóltak. Mert itt olyan, minthogyha egyfajta belső hang is megszólalt volna benne, mondhatjuk ezt, hogy az égiek vagy a felső bényének a megnyilatkozása. Minden esetre ezek így együtt okozzák azt a kétségbevonást, hogy miről szólnak ezek az eskük és ezek az elköteleződések. És mind a kettő hasonló dolgokon gondolkodik. Na, ez az, amire én azt mondom, hogy ők tükrözik egymást, mert így történik az energiák áramlása kettejük között, és a kiegyenlítődés is, hogy hasonló dolgokon gondolkodnak, hasonló megéléseik vannak, és nem biztos, hogy egy időben, mint ahogy itt most látjuk, de hasonló problémákon kezdenek el gondolkodni. Ez az ikerláng kapcsolódás célja, amikor ők gondolkodnak ezen, és ha ezt még meg is tudják beszélni, az rendkívül jó, de ha nem tudják megbeszélni, akkor is energetikailag, mivel ők nagyon szoros kapcsolatban állnak, ezt az eredményt, amire jutnak, azt ők le tudják egymással kommunikálni energetikailag. És ettől ikerláng, az ikerláng kapcsolódás. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben, erre kérnék szépen napokat, hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat. Nehézségekbe fog ütközni, úgy látom, egy újrakezdés, vagy egy új szakasz elindítása kettejük között.
Ezek a nehézségek, majd mindjárt rákérdezünk, hogy milyen jellegűek. Minden esetre a férfiban hatalmas a vágy, a kettejük testi kapcsolódására, és a női félben pedig az látszik, hogy ő szomorúan veszi tudomásul ennek a kapcsolatnak a jelenlegi állapotát, vagy állását. De akkor itt most a betegségre kérnék szépen, hogy milyen akadályok, milyen nehézségek lesznek itt az újrakapcsolódásban, mi az, amivel nekik meg kell küzdeni. Lehetséges, hogy az elkötelezett kapcsolatukkal van, vagy lesz összefüggésben ezek a problémák, amelyek váratlanul merülnek fel bennük, nem is olyan nagyon könnyedén kezelhetően, de minden esetre váratlanok lesznek, és még hogyha tervezik is egymással azt, hogy fölveszik a kapcsolatot, vagy újra élesztik a kapcsolatukat, ezek a nehézségek azok ott lesznek. És akkor az özvegy férfira is kérek, hogy mit tudhatunk meg erről. A férfiban folytatódik az elmélkedés, hogy ahogy a nő él, ahogy a nő eddig megélte az életet, az tulajdonképpen hogyan vált egyre kiüresedettebbé, hogyan látja most azt, hogy ennek itt semmi értelme nincsen, vagy semmi örömet nem jelent a számára, de az is jelentheti némely esetben, hogy a jelenlegi körülménye az viszonylag jól megvan, ugyanakkor pedig anyagilag eléggé leromlott az állapota. Na és a szerencsétlenségre kérnék szépen. Reménykedik benne, hogy mégiscsak lesz közöttük találkozás, mégiscsak lesz beteljesedés a vágyainak a megélése. Nagyon sokat gondolkodik rajta, nagyon sokat problémázik azon, hogy ez hogyan is valósulhatna meg, de azt látom, hogy tényleg nagyon erős benne ez a vágy, és nagyon sok mindent hajlandó energiát ebbe beletenni. Lehetséges, mint mondtam, hogy ez a legnagyobb ösztönző a tekintetben, hogy ez az ikerlen kapcsolódásnak a cél felé haladása az lendületet kapjon. Úgyhogy ez látszik a következő 1-2 hétre. Lehetséges, hogy lesz találkozás, azért én nem zárom ki annak a lehetőségét, hogy lesz 1-2 olyan bátor és 1-2 olyan pár, akik meglépik ezt a találkozást, de minden esetre sok-sok gondolkodással és sok-sok tervezéssel fog ez járni. Ha kíváncsi vagy, hogy a te kapcsolatod az hogyan alakul, akkor a leírásban található elérhetőségen el tudsz érni. Köszönöm, hogyha itt vagy és megnézed a videót. Köszönöm, ha megírod a kommentekben azt, hogy nálatok vagy van-e ilyen gondolat, vagy ezek felmerülnek-e, vagy hogyan történik például a kiegyenlítődés, az energiaáramlás kettőtök között. Ezt is szívesen olvasom. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást mindenkinek, és mint mondtam, hogyha úgy gondolod, akkor szívesen
segítek abban, hogy hogyan lehet ebben előbbre jutni, hogyan lehet ezt meggyorsítani, ezt a folyamatot, mit lehet ezért tenni. Ehhez vannak különböző eszközeim, amelyeket szívesen átadok, de ehhez is tudsz keresni ott a lenti elérhetőségen. Úgyhogy amúgy pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!